A mai gyermekkórház területén található a törökkori sírhely Idrisz baba türbéje. A kor történelmírói szerint afféle jövendőmondó gyógyító volt, akit szentként tiszteltek. Az épület 1591-ben épült és 8 alaprajzú. A tetején egy 6 méter átmérő és 8,5 méter magas kupola ül. Homlokzatát két szinten törik át ablaknyílások, az alsók kőkeret nélküliek, a felsők körablakok. 1912-ben feltárták és restaurálták, de csak 1961-ben történt műemléki helyreállítása. Ekkor tárták fel Idrisz baba kőbe vált sírhelyét, ahol megtalálták éppen a csontokat és a türbe berendezési tárgyait. Én ezt mind tudom, mert szeretem a városom.